Indulunk Kolán szigetére, gyerekek. Hoppá, mit csinál ez a jány itt? Mit csinál az a jány itt? What are you doing? Ha-ho! What are you doing? Nem akar szerepelni, az az igazság. Ott van amit táblánk, nézzétek csak. Pattaya City. Látjátok? Most ez a... Hol is vagyunk? Várja. Pattaya öbölbe. Ugye indulunk Kolára még mindig. Na gyerekek, oda nézzetek, itt vannak a hajójegyárak, és hogy mennek a hajók. 8-kor, 9-kor, 11-kor, elég sűrűn mennek a hajók. És mennyibe kerül? 30 baht per person! Wow! Konkrétan 300 forintért kapsz hajójegyet Kolán szigetére innen Pattajáról. Wow! És hoppácska! Ha gyorsan és kényelmesen oda akarsz érni, akkor 150 bahtért gyorshajóval átmész, ami nagyjából 1500 forint, nyilván árfolyam függően. Úgyhogy hajrá speedboat! Mi most hagyományossal fogunk menni. Just one way, baby! Ott megy a leányzó. Gyorshajóval fogunk menni végül, úgy döntöttünk. Hajrá! Meg mindjárt jön a gyorshajó is. Ups, itt bele ne essünk a cuccba. Itt van a hajónk, gyerekek. Jaj! Fogja a csávó nagyon, látod? Na milyen a style, gyerekek? Jól áll nekem az a napszemüveg? Király vagyok, nem? Indulunk. Imádlak titeket. Várja, olyan, mint egy ferdő lenne a szemüveg rajtam, hogy mi a picsa? Mindegy, hajrá! Ilyen méteres, másfél méteres hullámokat ugrottunk meg. Olyan megcsaptam, a mesém az már nem tudok valahol becsapni a lassabba a hajóba, úgyhogy nagyon kemény gyerekek. Hát itt vagyunk ezen a hajón, ugye, mint mondtuk, tudjátok, Kolán szigetére jöttünk. Hű, odaverős. Imádás amúgy, gyertek el ide ti is. És hát ugye amikor megérkezel ide a Kolán sziget kikötőbe, akkor itt aztán tudsz motorokat bérelni, amennyit csak akarsz. Mi is ezt fogjuk tenni. És a motorbérlés az kérlek olyan 2500 forint és 3000 forint körül van, nyilván mérettől függően. Mi egy kicsit nagyobbat fogunk kivenni, mert én szeretnék vezetni. A párom az meg csak ilyen pici motort tud vezetni, mert neki nem ér le a lába a nagyobb motorokról. Hol ez a jány? Keressük a Melikét, hallod? Jaj, nekem meg már el kéne mennem pessantani egyet. Nézzük, mik vannak. Na, ilyen a Kolán szigeten, nézzük csak meg ezt. Itt van, ilyen helyekre lehet menni, itt van az összes Taven Beach. Mi oda szoktunk menni általában erre a Taven Beachre. De lehet, hogy ki kéne most próbálni másik helyeket. Az a Tayai Beach, rossz. Kikötőket nem szeretem. Hops, itt nem is tudtam, hogy van valami barlang. Oda nézzetek, srácok. Valami barlang. Jaj. Van elvileg egy ilyen nagyon pici rész, ahol vannak majmok, de nagyon gyengus a majom felhozatal. Nézzük a motorokat. I interested P6, baby, you know? No. I now need click. I not want click, baby. I want P6. P6.
Én nem akarok klikket vezetni. Nekem nem kell klikkel, nekem nem kell ez a szar. Nekem nem kell ez a szarbakker. Nekem motor kell, nem pedig egy ilyen kis pitty-hutty. Na és képzeljétek el, ahogy leszálltok a hajóról itt a kikötőbe, elfordultok balra, és itt mindjárt fogtok is találni egy jó kis piacot, ahol meg tudjátok kóstolni a helyi ételeket. Jó áron természetesen. Tartsatok vele! Itt a szigeten egyébként kétféleképpen tudtok közlekedni. Az egyik az, hogy béreltek egy robogót, vagy ezek a buszok, ezek elvileg mennek itt körbe-körbe, de erről nem tudok információt adni nektek, de innen jön egyébként ezek a buszok, és mennek körbe a szigetre. Hát most lehet, hogy túl sokat nem tudok mutatni a piacról, mert ahogy nézem, itten eléggé zárva vannak a dolgok. Hopp, nem, itt balra itt van valami. Valamit tennem kell, megéheztem. Na hát, hogyha nyersen szeretném a halakat, akkor már tutéra jól laknék. De ez nem az én világom, egyáltalán nem szeretem a tengeri herkentyűket. Na, ez az, amit én szeretek. Ez olyan, mint az otthoni rántott hús egyébként. És finom, kóstoljátok meg nyugodtan. Nekem még soha nem lett semmi bajom a tájföldi kajáktól, pedig már itt vagyok több mint egy éve, de még egy gyomorrontásom nem volt. És aztán én pedig minden utcai járost kipróbáltam, már ettem mindenféle bogarakat, herkentyűket, patkányt, mindent, békát, mindent. És ami tényleg, mint a rántott csirketum. Olyan furcsa belenézni a kamerába, hallod, olyan, mint a banja lennék, mert ezen a felén van a kamera, ez elég béna. Na mindegy, középen kéne legyen a kamera. Esküszöm, mint a rántott hús. Nézzük, mit teszik ez a jány. Baby, what is this? Coconut cake? Aha. Na, ez valami fókuszos sütemény, hallod azt? Coconut cake, gyerekek. Nagyon jó. Egy kis Dulce Angry Bird a barátnőm. Egyébként a tájcsajokat, azokat meg kell tanulni jól kezelni, mert iszonyan temperamentumosak, és be tudnak gurulni nagyon. És olyankor aztán irgum-burgum. Az elején olyan veszekedéseink voltak, hogy világ nem látott még olyat, komolyan mondom. Baby! Baby! Angry Bird! Angry Bird! Láttátok azt a szemet? Tájföldön mindenhol ilyen templomok, mindenhol ilyen buddhista templomok, amerre csak mész, mindenhol vannak. És nagyon szépek. Régen nem voltam ilyen, hogy is mondják ezt, amikor az ilyen kultúrák úgy érdekeltek volna, de most már egész ilyen megszállottja lettem. Lehet, hogy azért, mert öregszem. Mondjuk az a traktorot elég hülyén néz ki a képbe, ahol nem kéne. Azt majd kivágom. Na jó, nem, biztos, hogy nem baszakszok vele. Hát nem tudom, gyerekek, láttatok ennél szebb öblöt valaha? Ez a kedvenc helyünk egyébként, Devon Beach. Érdemes eljönni ide. Mi itt ragadtunk egyébként, mindig ide jövünk. Elképesztő amúgy. Talán egyébként az egyik legnépszerűbb öböl. Itt van egy saját kikötőjük is, egyébként közvetlenül Patajáról ide tudsz jönni a kikötőbe, hogyha nem akarsz robogót bérelni, és csak el vagy itt ezen a kis helyen. Na de visszapattanunk a kis robogómra, szerintem aztán húzunk tovább. Nézzétek, azzal megyünk. Lényegében ezt vettem ki, ezt a Scubit, ezt megkaptuk 3000-ért. Vigyázni kell a robogó bérlésnél és azok, mert hogyha bejössz a kikötőbe, egyből a legdrágábban rád akarják sózni a legdrágább motorokat, illetve a legdrágább áron. Hát kinéztünk egy PCX-et, és akkor azt mondta, hogy 1000 baht, azaz 10 000 forint. Hát mondom, köszi, de nem. Nagyon messze volt a valósától. Átmentünk egy másik helyre, ott már adott volna 5000-ért, de végül kivettük ezt 3000-ért. Ennyit erről. És ez a kis Scooby erre belejön a képbe. Rosszak vagytok. Turisten, farangok. Na mindegy, belejöttek a képbe. Na, kivettük ezt 3000-ért. És azt tudni kell rólam egyébként, hogy itt tanultam meg Tájföldön motorozni. Előtte életemben sehol. Sőt, ezen a szigeten motoroztam legelőször. Nem volt semmi. Csajommal a hátam mögött szerpentinen. Jaj, hát és hogyha jól körülnézel a szigeten, akkor kérem szépen, nem csak 1500 bahtért tudsz szobát kivenni,
hanem 700-ba ér, ami azt jelenti, hogy 7000 forint, és voilà. Egy kis meglepetés. Benne van a hotelba a rabogó ára. Tehát azt jelenti, hogy fölkapsz egy rabogót, kapsz hozzá egy kulcsot, és már viszed is. Azért ez nem sok helyen van benne, és akkor már mindjárt csak 500 baht körül van a hotelára. Nem is olyan rossz, nem igaz? Ezzel a kis robogóval megyünk, gyerekek. Jó ezek a kis robogók egyébként, egész jó vezetni, meglepően. És vadonatúj hozzáteszem. De a kis távon megéhezett, tésztát akar venni, azaz nudon, úgy mondja, hogy nudon, úgyhogy ide benézünk ebbe az étterembe. Itt föl a faja. Okay. I am not hungry. You not hungry? Uh-uh. You can try with me. I am not. Beautiful, yes, come on. Még azt mondja beautiful, onnan menjek. Megmondjam, hogy mit csináljak ez a jány. Figyeljetek, ez egyébként valami kis apartmanok, majd mindjárt megkuksizzuk, hogy hova lyukadunk itt ki. Nem tudom, azt látom, hogy ott a tenger szép nagyon amúgy. Beleskedünk, mindenhol beszokunk amúgy. Hát azért nem ez a kedvenc helyem. Hát ez nem lesz a kedvenc helyem. Maybe I not like too much. Egy picit szeles, sőt több mint szeles. Most vagyunk itt Koh-Lan szigetén, ugye Nual Beach, remélem jól mondom. Ja, meg is mutatom egyébként. Ezen a részen vannak valahol elvileg majmocskák is, de nem tudom pontosan hol, meg útkor keresgéltük, aztán fönn voltak valami bazisziklán. Figyeljetek, ez a beach sem rossz. Ne keverjetek össze a beachet és a beachet. Egy picit hullámos, ahogy elnézem. Sőt, ez a fele sokkal hullámosabb, mint a másik. Úgy látszik, hogy ez az... Oh, partner, belenyújtom. Mindegy. Nem rossz még. Hát én nem fogom bírni kihagyni, hogy bele ne menjek. Úgyhogy muszáj megállhatnom a kis gombás lábkörmemet. Jó kis sós vízbe. Azt nem szabad kihagyni, gyerekek. Én úgy tudtam, hogy ez a fele a nyugisabb rész, de hát ez most ebben az esetben nem igaz. Itt is mondtam, milyen beach? Írjátok le kommentben, elfelejtettem. Jaj, kicsit ülös a víz. Jaj, a seggem vizes lett. Na, imádok élni, remélem ti is, kacok. Tényleg, boldogság az csak rajtunk múlik, srácok. Nem annyira a pénzem, mert az a helyzet, hogy meglepődné, de ez az élethez, amit most itt így leművelek, nem kell ám olyan sok pénz. És meglepődnél. Egy jó havi fizetés, és igazából itt tudsz élni. Csak az a lényeg, hogy a pénzedet úgy, hogy mondjam, valahogy megkeresd online. Tehát ne legyél helyhez kötve, mert hiába élsz Magyarországon, ott kell dolgoznod, és jó sokat keresel ott, de nem tudod elhagyni a helyet, akkor nyilvánvalóan. Viszont el tudsz járni, nyaralgatni, de akár egy hónapokra, meg amennyire akarsz. Szóval rohadtul jó. Én nekem nagyon bejött ez a Tájföld. Fogtam magamnak itt egy ilyen kis barátnőt, amúgy egy nagyon kedves lány, imádom. Szerencsés voltam vele. Egy hónap után már össze is hozott a mi kis karmánk. Ott gubbasz. Nagyon kis vicces mókalány, amúgy. Csak hát mindig ez a jaj, nem vagyok szép, nem mutogassál, nem vagyok szép, soha nem elégedett magával, de amúgy tök helyes kis csajszi, és nagyon sok effekt, nem is kell neki effekt igazából, de tudjátok, a nőkbe elnyomják ezt a ízét, jaj, így effekt, úgy effekt, nincs rá szüksége egyébként. Na nézzünk körül egy kis arra is. Hát azt készüljetek fel, hogy mindenhol kóborkutyák vannak itt ezeken a szigeteken, és arra kérek mindenkit, hogy hozzatok magatokkal folyamatosan vizet, meg egy kis kaját,
és segítsük ezeket az állatokat egy kis etetéssel, főleg itotással, mert a fene se tudja, hogy honnan isznak. Úgyhogy mi azt csináljuk, hogy mindig van a hátizsákban, ez az. Megetetjük, megitatjuk őket. Látod, Melike már el is kapta a kis kütyüst, imádja az állatokat. Mondjuk én is ebben nagyon hasonló lelkek vagyunk. Hát gyerekek, ezelőtt talán 2 évvel én még álmomba sem mertem volna gondolni, hogy majd egyszer itt fogok élni, hogy meddig ki tudja. Ki kell használni az életednek minden egyes pillanatát, mert hát soha nem tudhatod, hogy mennyi van még hátra, de tényleg nem. És vigyázzatok, hogy ne éljétek le az életeteket haragba, bosszúba, mert a harag meg a bosszú soha nem visz sehol az életbe. Toporzékos egy helybe, magadat mérgezed, nem szabad. Nem tudom, nézem azokat a leveleket azon a pán, hogy az most mi a fene. Ja, hogy csak bepirostott, azt hittem, hogy valami gyümölcs hirtelen. Mondom, valami új gyümölcsöt mutatok nektek, hát ez nem jött össze, ez csak egy piros levél. Akár még kratom is lehetne, de ez nem biztos, hogy az, sőt biztos, hogy nem az. Júj, az te jó Isten, oda-nézol megy a sziklákhoz, jó ég! Jézusom, nagyon veszélyesen nyomult, te jó Isten! Ezen a szigeten nagyon sokat csinálják ezt a skydiving, vagy nem tudom mi lehet a neve, de nagyon veszélyes. Én is gondolkodtam már rajta, de szerintem ez olyan, hogy előbb-utóbb Caputo. Látjátok, ide lehetne lejönni minden reggel futni. A legjobb dolog egyébként homokba futni. Volt egy korszakom még nagyon-nagyon régen, talán egy 6-7 éve, amikor minden nap rendszeresen futottam, és azért a 8-10 kilométerek könnyedén benne voltak a lábamba. Hát most már lehet, hogy 1-2 kilométerrel is kiugran a tüdöm, de egyébként baromi gyorsan bele lehet jönni a futásba, és elképesztően sokat tud segíteni az embernek az egész mentális egészségén. De nyomulni kell, futni kell. Én is elkezdem egyszer. Mondjuk holnap, tudod, mindig azt mondom, hogy holnap, és akkor majd holnap. Oké, go! Na hát ez egy volt szap, nem tudom, meg lehetne még menteni szegényt, de ez már elrohadt itt a napon. Lehet, hogy kilukat, aztán így haldoklik itt szegény. Pedig drágák ezek a szápok egyébként. Somi. Hoppá. Oh, it's really good smell. Wow. Yummy, yummy. Nagyon jó illata van. Gyerekek, nagyon jó illata van ennek a virágnak. Nem tudom, mi volt ez. Hoppácska. Let's go. Dance, baby, dance. Dance. Ez az. Tiger. You happy? Aztán arra is gondoltam, hogyha lesz rá esetleg igény itt a YouTube-on, akkor csinálok nektek short videókba ilyen rövid szálloda teszteléseket, bemutatom, hogy milyen szállodákba járunk, meg merre, amit akartok, csak írjátok majd meg itt kommentbe a videó alatt. Jaj, közben itt van az én kis álommotorom, gyerekek, most erre gyűjtögetek. Nem egy nagy pénz, de amikor egy új országra költöző, akkor mindenre is kell a pénz. Aztán azt veszed meg utoljára, ami a legkevésbé fontos. Ez egy ilyen minimálisan fontos, mert van egy egyszerű motorunk, amivel járunk, de hát majd ez is meg lesz. Drive. Átadtam egy picit a Melinek a vezetést, hadd vezessen. Ez a robogó, ez neki pont jó egyébként, csajszikámnak. Ott vagyok, szevasz! Ez egy pici, de láttátok már a videóban. Csak így menő. Száguldás, fiai. Na, vettünk egy ásványvizet. 10 baht, azaz 100 forint. Nem rossz, mi? Úristen, de szomjas voltam már. แคปสุใสซึ่งนักท่องเที่ยวได้ทำหล่นหายบริเวณเส้นหาดเทียนมาหาดตาแหวนกรุณาติดต่อส่งคืนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์024
หรือติดต่อศูนย์สื่อสารความปลอดภัยพื้นที่เกาะล้าน Azt mondják be, hogy valaki elvesztette a telefonját. 038 034 200 ประกาศจากศูนย์สื่อสารความปลอดภัยพื้นที่เกาะล้าน Az a lényeg, hogy konkrétan bemondják, hogy valaki elvesztette a telefonját, és aki megtalálja, az hívja ezt és ezt a számot, segítsen megtalálni. Nagyon komoly, gyerekek, beszarok. Szóval még egyszer, hogyha nem hallottátok, hogy bemondják itt a szigeten, hogy valaki elvesztette az iPhone-ját, és keressük az iPhone-t. Ha megtalálja valaki, akkor hívja ezt és ezt a számot. MZPRX jelentkezz. Na csók! Na és akkor itt van a esti piac, amit ugye délután még próbáltam lekamerázni nektek, de akkor még ugye a legtöbb dolog itt zárva volt. Júj, lehet venni bogarakat, gyerekek. Hát itt vannak a bogarantyúk. Na hát ezt jó egészséget kívánok mindenkinek, gyerekek. Ez a Tájföldnek a legnagyobb érdekessége. Bogár! És most pedig ezzel megyünk, lecseréltük a motorunkat kicsit nagyobbra. Jöttünk ott lefelé mi is a motorral, aztán ott egyszer csak vége lesz a betonútnak, nagyon sok helyen ilyen földes út van, és akkor ilyen elég nehéz a mocsival menni, majdnem el lesztünk mi is. Szikítoztak itt a csajok. Na nézzük csak milyen kis partra jöttünk, ezen a részen még nem voltunk, majd mindjárt kiderítjük, hogy ez melyik part is. Nagyon szép ez a Kolán-sziget egyébként, tényleg. Mondjuk a kocsáng ez egy kicsit jobban bejött nekem, de majd fogok onnan is csinálni videót, csak legutóbb most sajnos nem jött össze. De majd egyre több videót csinálok minden helyről, és akkor meg tudjátok nézni ilyen kis streammesteres videókat a Youtube-on. Hát azért ez, gyerekek, ez több mint szép ez a hely, jó Isten! Csak nekem tetszik ennyire, azt a betyár 700-et, ez talán még szebb, mint a Tevan Beach volt, azt hiszem. Nem is emlékszem biztosan, ja, Tevan Beach. Hát ez még esküszebb. Ez nagyon komoly. It's really beautiful, baby. Yes? Why? Or it's not out wide if they want. Okay. Nem éri fel, nézzetek. Do you want to take that? Yeah. Okay. Hát konkrétan megmondom őszintén nektek, hogy én most frankon szóval se jutok, hallod, ez valami botrányosan, brutálisan gyönyörű szép. Hát ez valami, eláll a lélegzetem. Mindjárt mutatom.
hát ugye itt ezek a sziklák, ez beszarás, komolyan mondom. Ez nagyon jó, most van, mint a paradicsomban lennék. És nem tudom, hogy ti mennyire halljátok, de itt a kabócák, ahogy itt dübörögnek, dorombolnak, adják itt a alaphangot, nagyon állat. Kutya, figyeld, hogy akkor hogy van a kutya, beszarsz. Nagyon élvezi még a kutya is, hallod, nagyon komoly. Nem tudom, hogy én hoztam a fürdőgatját, mert bemennék pancsikolni egyébként. Ez nagyon állat. Ja, Istenem, de gyönyörű ez a hely. És itt még hogy nem voltunk, azt hiszem ez a hely lesz a kedvenc helyünk. Most már ide fogunk járni. Most azt hiszem egy kis nagy képüsködés belefér. Gyerekek, az a durva egyébként, hogy egy doboz cigi árából, hogyha egy éves szinten összeadod, el tudsz ide jutni. Mert Tájföldre csak kijutni drága, de már itt vagy, akkor ilyen, hát itt a szigeten azért mondjuk ilyen 8-10 ezer forint körül kell számolni az árakkal. Bár mi ugye találtunk hotelt 8000 forintért, és abban benne van a robogó, ami viszont nagyon-nagyon jó ár, és nem is olyan rossz robogót kaptunk. Most már csak a kis asszonykámat kéne megtalálni, mert gőzöm nincs, hogy hova lett. Azt mondta, hogy belemegy a vízbe, de a vízbe se látom. Sehol nem látom, most hol van? Hát, a csecske, nem látom. Ki kéne deríteni, hogy ennek a partnak mi a neve, mert majd valahogy itt rá kell címkéznem. Mondjuk utólag majd a videóra rárakom. Na, megvan a Melike, már látom. Ott van, nézzétek csak. Júj, már ott lebegteti magát, el van. Ruhástól bement, hallod, nem szarozik, mekkora. Mekkora ez a csaj. Most ezt élvezi, de jó. Hát hallod, ide kéne lejönni sátorral. Lehet, hogy sátorra itt kéne aludnunk ebben. Fessantani a tengerbe? Szerintem arra egyébként a legjobb. Pereljetek be! Aki bujkál itt, figyeljünk, előbújik ez a kis pankus, de nem ő vezet ám, én vezetek természetesen. Halló!